A Zsoltárok könyve. Az első Zsoltár. Boldog ember, aki nem ment el a gonoszok tanácsába, és a bűnösök útján nem állt meg, és a gúnyolódók összejövetelén nem ült le, hanem az Úr törvényében van az ő akarata, és az ő törvényében elmélkedik nappal és éjszaka. És lesz, mint a vízfolyás mellé ültetett fa, mely meghozza gyümölcsét a maga idejében, és a levele le nem hull, és minden, amit csak tesz, eredménnyel jár. Nem így a gonoszok, nem így, hanem mint a porszemek, melyeket elfúj a szél. Ezért nem fognak fölkelni a gonoszok az ítéletben, sem a bűnösök az igazak tanácsában. Mert ismeri az Úr az igazak útját, és a gonoszok útja elvész. A második Zsoltár. Miért háborognak a nemzetek, és gondolnak a népek hiába valóságokat? Összeálltak a föld királyai, és a fejedelmek összegyűltek, az Úr ellen és az ő fölkentje ellen. Tépjük szét az ő köteléküket, és vessük le magunkról az ő igájukat. Aki az egekben lakik, kineveti őket, az Úr kigúnyolja őket. Akkor szól hozzájuk az ő haragjában, és dühében összezavarja őket. Én pedig elrendeltem az én királyomat, Sionon, az én szent hegyemen. Hirdetni fogom az ő határozatát. Az Úr mondta nékem, az én fiam vagy te, én ma szültelek téged. Kérjed tőlem, és neked adom a nemzeteket örökségedül, és birtokodul a föld határait. Uralkodsz rajtuk vaspálcával, és mint a cserépedényt összetöröd őket. És most, királyok, értsétek meg, tanuljátok meg, akik ítélitek a földet. Szolgáljatok az Úrnak félelemben, és ujjongjatok neki rettegéssel. Fogadjátok el a fegyelmet, nehogy egyszer megharagudjék, és elvesszetek az útról, amikor gyorsan föllobban az ő haragja. Boldogok mind, akik ő benne bíznak. A harmadik Zsoltár. Dávidé, amikor a fia Absalom elől menekült. Uram, miért sokasodtak meg, akik szorongatnak engem? Sokan kelnek föl ellenem, sokan mondják az én lelkemnek, nincs neki menekülése Istenben. Te pedig, Uram, oltalmazom vagy, dicsőségem, és fölemeled a fejemet. Hangommal az Úrhoz kiáltottam, és meghallgatott engem az ő szent hegyéről. Én elaludtam, és álomba merültem, fölserkentem, mert az Úr elfogadott engem. Nem fogok félni az engem körülzáró nép ezreitől. Serkenj fel, Uram, szabadíts meg én, Istenem! Mert te csaptad arcul minden ellenségemet, a bűnösök fogait kitörted. Az Úré a menekülés, és a te népeden a te áldásod. A negyedik Zsoltár, Dávidé. Amikor segítségül hívtam, meghallgatott engem az én igazságom Istene. A szorongatásban tágasságot adtál nekem, könyörülj rajtam, és hallgass meg imádságomat. Emberek fiai, meddig vagytok nehéz szívűek? Miért szeretitek a hiába valóságot, és keresitek a hazugságot? És tudjátok meg, hogy csodálatossá tette az Úr az ő szentjét. Az Úr meghallgat engem, amikor hozzá kiáltok. Haragudjatok, és ne akarjatok vétkezni. Beszéljetek a szívetekben a hálóhelyeteken, és nyugodjatok el. Áldozzátok az igazságosság áldozatát, és reménykedjetek az Úrban.
Sokan mondják, kimutat nekünk jókat. Emelt föl, jelül fölénk arcot fényességét, Uram. Nagyobb örömet adtál a szívemben, mint amikor megsokasodott a búzájuk és a boruk. Békességben mindjárt elalszom és nyugszom, mert te, Uram, ha magam vagyok is, megtartasz reménységben. Az 5. zsoltár, Dávidé. Szavaimat vedd a füledbe, Uram, értsd meg jajgatásomat. Figyelj kiáltásom hangjára, én királyom és én Istenem. Mert hozzád könyörgök, Uram, reggel hallgasd meg hangomat. Reggel előtted állok, és reménykedve várok. Mert nem gonoszságot akaró Isten vagy te, és nem lakhat nálad rosszat akaró, sem a gonoszok nem maradnak meg a szemed előtt. Gyűlölsz mindenkit, akik gonoszságot cselekszenek, elpusztítasz mindenkit, akik hazugságot beszélnek. A vért ontó és álnok férfit utálja az Úr. Én pedig a te irgalmasságod sokaságában lépek be a házadba. Szent templomod felé leborulva hódolok félelmedben. Uram, vezess engem igazságosságodban ellenségeim miatt, mutasd meg előttem a te utadat. Mert nincs a szájukban igazságosság, a szívük verem, a torkuk nyitott sír, hajlékonnyá teszik a nyelvüket. Ítéld meg őket, Isten, hagyjanak föl gondolataikkal, gonoszságaik sokasága szerint űzd el őket, mert ingereltek téged, Uram. És mind, akik remélnek benned, örvendjenek, örökké ujjongjanak. Beárnyékolod őket, és dicsekedni fognak benned, akik szeretik a te nevedet. Mert te megáldod az igazat, Uram, és mint pajzsal, jó akarattal koronázod meg őt. A 6. zsoltár, Dávidé. Uram, ne dühödben vádolj engem, és ne haragodban dorgálj engem. Könyörülj rajtam, Uram, mert beteg vagyok, gyógyíts meg, mert megháborodtak a csontjaim. A lelkem is megzavarodott nagyon, de te, Uram, meddig? Tér vissza, Uram, ragadd ki a lelkemet, szabadíts meg a te irgalmasságod miatt. Mert nincs a halálban, aki megemlékeznék rólad, és az alvilágban kimond neked áldást. Jajgatva gyötrődtem, éjszakákon át áztattam ágyamat, könnyeimmel öntöztem fekvőhelyemet. A keserűségtől elhomályosodott a szemem, megöregedtem ellenségeim között. Távozzatok tőlem mind, akik gonoszat cselekedtek, mert meghallgatta az Úr sírásom hangját. Meghallgatta az Úr az én könyörgésemet, az Úr az én imádságomat elfogadta. Piruljanak és szégyenüljenek meg nagyon összes ellenségeim, hátráljanak meg, és piruljanak nagyon hamar. A 7. zsoltár. Dávid siralma, melyet a benjaminita kus miatt énekelt az Úrnak. Uram Istenem, benned reméltem, ments meg minden üldözőmtől, és szabadíts meg, nehogy elragadjon, és mint oroszlán széttépje a lelkemet, mert nincs, aki megmentsen. Uram Istenem, ha megtettem azt, ha van gonoszság a kezemben, ha rosszal fizettem rosszért, és kifosztottam ellenségemet, üresen küldve előt, vegye üldözőbe az ellenség a lelkemet, és fogjon el, tiporja a földre életemet, és tegye porrá dicsőségemet. Serkenj föl, Uram, haragodban, és magasztalj föl ellenségeim méltatlankodása ellenére,
és serkenj föl, Istenem, az ítéletben, melyet parancsoltál. És a népek gyülekezete vegyen körül téged, és e fölött menj föl a magasba, az Úr ítéli meg a népeket. Ítélj meg engem, Uram, igazságosságom szerint, és ártatlanságom szerint, ami bennem van. Enyészen el a bűnösök gonossága, és az igazat szilárdítsd meg, szíveket és veséket vizsgáló igaz Isten. Az én segítségem Istennél van, aki megmenti az egyenes szívűeket. Isten igazságos bíró, erős, haragvó minden áldott nap. Nem, de újra megélesíti kardját, megfeszíti íját és fölkészíti azt. És elkészíti magának a halál edényeit, megtüzesíti nyilait. Íme igazságtalanságot szült, fájdalmat fogant és gonoszságot szült, árkot nyitott és kiásta azt, és beleesett a gödörbe, amit készített. Forduljon vissza a fájdalma a fejére, és a feje tetejére hújjon a gonoszsága. Hálát adok az Úrnak az ő igazságossága szerint, és zsoltározok a magasságbeli Úr nevének. A 8. zsoltár, Dávidé. Uram, mi Urunk, mi csodálatos a te neved az egész földön, mert a te nagyságod fölemelkedett az egek fölé. A kisdedek és a csecsopók szájából készítettél dicséretet ellenségeid miatt, hogy leromboldd az ellenséget és a bosszúállót. Amikor látom a te egeidet, ujjaidnak alkotásait, a holdat és a csillagokat, melyeket te alapoztál meg. Mi az ember, hogy megemlékezel róla, vagy az ember fia, hogy meglátogatod őt? Kevéssel tetted őt kisebbé az angyaloknál, dicsőséggel és tisztességgel koronáztad meg őt, és fölébe állítottad kezed minden alkotásának. Mindent a lába alá vetettél, az összes juhokat és marhákat, ezen felül a mező jószágait is, az ég madarait és a tenger halait, mindent, amik a tengerek ösvényét járják. Uram, mi Urunk, mi csodálatos a te neved az egész földön! A példabeszédek könyve. Az első fejezet. Salamonnak, Dávid fiának, Izrael királyának példabeszédei a bölcsesség és a fegyelem megtanítására, az okosság igéinek megértésére. A kiművelő tanítás, az igazságosság és az ítélet és a méltányosság befogadására, hogy a kicsinyeknek ügyesség, az ifjaknak tudás és körültekintés adassék. Hallgassa a bölcs, és gyarabítani fogja a tanítást. Az értelmesnek fölkészültségek kerülnek a birtokába. Meg fogja érteni a példabeszédet és az allegóriát, a bölcsek igéit és rejtvényeit. Az Úr félelme a tudomány kezdete. A bölcsességet és a tanítást az ostobák lenézik. Halljad, fiam, atyád tanítását, és nevesd meg anyád törvényét, mert ékes diadém azok a fejednek, és nyaklánc a nyakadnak. Fiam, ha bűnösök biztatnak téged, ne hallgass rájuk. Ha mondanák, jöjj velünk, leselkedjünk vérre, rejtsünk el hurkokat az ártatlannak ok nélkül, nyeljük el őket, mint az alvilág az élőket, és az egészségeset, mintha sírba szállnának. Minden drága vagyont raboljunk el, és töltsük meg házainkat zsákmánnyal. És velünk együtt vessél sorsot, mindannyiunknak egy erszénye legyen. Fiam, el ne menj velük, tartsd vissza lábadat az ő ösvényeiktől,
mert azok lábai rossz felé futnak, és sietnek, hogy vért ontsanak. De hiába vettetik ki a háló a madarak szeme elé, és ők a tulajdon vérükre leselkednek, és a saját lelkük ellen készítenek csapdákat. Ilyenek minden rabolni akaró ösvényei, a tulajdon lelkét rabolják el. A bölcsesség nyilvánosan prédikál, a tereken hallatja hangját. A sokak által járt utak kezdetén kiáltozik, a város kapuiban mondja el igéjét. Gyermekek, meddig szeretitek a kisgyermekkort, és a gúnyolódók meddig akarnak gúnyolódni, és az oktalanok meddig gyűlölik a tudást? Térjetek meg intésemhez, íme előhozom nektek a lelkemet, és megmutatom nektek az én igéimet. Mert hívtalak, és elutasítottátok. Kinyújtottam a kezemet, és nem volt, aki oda nézzen. Megvetettétek minden tanácsomat, és dorgálásaimat semmibe vettétek. Én is nevetni fogok a veszteteken, és gúnyolódni.